Sziasztok! Újra itt vagyok, és most már félig meddig csináltam rajta dolgokat, hogy nehogy itt tuntassalak 10 részletiteket. Na, már csináltam üveget is, csináltam vasajtót is, és most akarok ilyen fából házat készíteni. Ilyen kis házat, hogy csak ebből faajtó lesz. És ha van még pocsékolt ilyen üvegünk, akkor, és üvegem, akkor még ilyen voltával kivágom. Hát azt a 11-et már kéne pocsékolni. Na, innen fű. 5 rom, és akkor ez pont is jó lesz. Itt van. Na, már csak a fát kell megépíteni. Itt. Várjatok. Itt. Itt. Szóval. Itt. Itt. Na. 1, 2, 3. Szerintem 2, 1, 2. Azt mondom, mit csinálom mentes fából. Bocsánat, is ilyen fáradt kedvemben vagyok, de hát akinek meg kell csinálni a videót. Bocsánat, hogy most egy szót sem szúrok, csak most nem tudok mit mondani. És hogyha valami hülyeséget mondok, akkor megint fog írkálni valaki, hogy ja, ez a gyerek hülyeséget írkál. Egy mondott, na mindegy. A bányát is már gondozni kéne, tehát ez szerintem most is fontosabb. Ó, meg is van csinálva stone. Nem is kell a gomba nekem. Jaj, csinálhatnék gombafarmot is, de nincs sok kedvem most gombafarmot gyártani. Várjatok, gyorsan kidobom. Craftolok egy fajtót. És akkor de meg lesz. Kis földet is eldobok. Oké, nincs több föld, pont itt van egy crafting table, akkor craftoljunk egy. Várjátok. Ezt kéne várni fát, jaj, de akkor pont most jöttem rá. Szerintem 2 elég is lesz. Elég lesz. Én szerintem igen. Elég lesz. Még 4 is maradt. 5, bocsánat. 3, 4. Meg is csináltam, akkor készen is van. Én előtte azért egy kis csapdának mondom.
Kis kiásásra. Így lesz csak. Lépcsőjött, ez is tök jó ötlet. Az csak az a baj, hogy csomó dört lesz. Na, akkor dobom is a dörtöm kukába. Itt a kukám. Ezt nem is én csináltam, vagy ezt én csináltam? És akkor ez így lesz. Megint az ötleteket, mert az készen van. Oké. Ez készen is van. Na, ennyi lenne ez a kis ez a része, ez az üveges része, bejáratos része, kiegészítése lesz. De nem most akarom mindent megcsinálni, ne higgyétek azt. Tényleg lesz kiegészítése, lehet, hogy 2 fogom vágni, nem tudom. Na, sziasztok!